Ha te is keresed a választ arra, hogy miért vagyunk mi magyarok egy szétfrusztrált, stresszelt, ellentétekben izzó, egymás utálatába fuldokló, sajnálatban hempergő nép, akkor ezt a filmet neked is látnod kell. A 20. századból megörökölt, történelmi traumák tengelyén táncoló Magyarországot látjuk napjainkban. Abban a korban, amikor Trianon 56 vagy a kommunista éra sérelmeit nemhogy kiheverő, de az erre rávetődő összödi beszéd démonjai csak tovább ásták azt a fenéketlen traumákkal teli kutat, ami tovább polarizálta és egymás ellen fordította Magyarország lakosságát. És jöjjön Rész Gábor új filmje, a Magyarázat mindenre. A történet szerint betekintést kapunk Ábelnek, a főhősnek a történelem érettségijébe, ami egy országos méretű botrányba fullad. A lényeg az, hogy az átlag magyar polgár rohadtul nincs felkészülve arra a médiazajra, amit rakétagyorsasággal tolnak a pofájába nap mint nap. A film fő tanulsága az, hogy jobb és baloldal fröcsögése érdemi kommunikáció nélkül egy olyan világhoz vezetett, amiben egy gimnazista srác totális értektelensége